hogy oda kented. Hú. Molotov koktél ugorhat a zsebbe. Aki dislike-ol, annak meg lófasz a segbe. 2, hogy szorosan álljon, mert lehet, hogy az 1 az kevés. Tudom, hogy a te hobbit nem más, mint nyelés. Már megint gyerek. Istenem. Batum. Oké, már hallom, hogy itt van valahol a konyha, ha jól emlékszem. És az a pacalarcú, tüdőfejű szakács fickó. Ott van lent az erre csorog a Dio cosplayes Pali, aki a kapuctis kollégákat bezárta, és 2 kenyér közé csapva behaszálta őket. Tudod, amit halkan kell menni? Oda hallása, hallod? Még a finkszagot is hallja a Pali, úgyhogy nagyon halkan kell közlekedni. Hello? Ó! Egyébként egy biztonságos hely van, a mi lakásunk. Nézzek, azok a pipaszár lábakapukám, hallod? De mi a fasz? Ez eddig nem tudott átjönni. Ez pedig itt nem más, mint a Strand, egy Jeep. 100 000 éve nem merültünk el, és lengedeztünk a tenger felszínén, mint egy szikkat kutyaszar, úgyhogy most lecsekkoljuk, hogy mi a bubának történt a játékban, illetve, hogy mégis hora, vagy faszom tudja. Szóval játszunk vele egy kicsit, azt jó van, nézzük, mi van a...